Nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntelek ma mindannyiótokat. Külön szeretettel hadd köszöntsem kedves vendégeinket, és megkülönböztetett szeretettel majd szeretném köszönteni Pap Dánielt, aki fog majd nálunk igével szolgálni, aki a Nyíregyházi Baptista Gyülekezetnek a lelkipásztora. Úgy gondolom, hogy sokunk életében nagyon jót tett ez a plusz egy óra, több esélyt adott a biztonságos beéréshez, ezt mi is kihasználtuk így a családdal. Tegnap a szívembe forgattam a mai alkalmat, és azért ez egy ünnepi istentisztelet. Nagyon gyönyörű napunk volt, van lehetőségünk a hálaadásra. És eszembe jutott a Bibliában a kánaáni mennyegző, ami szintén egy ünneplés volt, és ahova Jézus meghívták, mint vendég, és Jézus egy nagyon diszkrét csodával, de igazából kimentette azt a kudarcos élethelyzetet, amiben belesodródhatott volna a násznép. És hogy eszembe jutott az, hogy ha Jézus ilyen csodát tesz, úgy, mint vendég, akkor milyen csodát tesz, ha ő a házigazda. És ezzel a hittel és reménységgel vagyok itt, hogy igazából itt vagyunk mindannyian, de igazából a lényegi értékét és tartalmát, és igazi szellemi üzenetet és vetületet maga az Isten fogja hozzátenni. És szeretném is felolvasni ezt a részt, és engedjetek meg, hogy egy gondolatot hadosszak meg ebből. A János evangélium a második része a kánaáni mennyegzővel, mint az első jelértékű csodával kezdődik. Így hangzik Isten drága igéje. A harmadik napon mennyegző volt a Galilea Kánában, ott volt Jézus anyja. Meghívták Jézust és tanítványait is mennyegzőre. Amikor elfogyott a bor, Jézus anyja így szólt hozzá. Nincs borunk. Mire Jézus ezt mondta, vajon én rám tartozik ez, vagy te rád, asszony? Nem jött még el az én órám. Az anyja így szólt a szolgákhoz. Bármit mond, nektek tegyétek meg. Volt ott 6 kőveder a zsidók tisztálkodási rendje szerint, amelybe egyenként 2 vagy 3 métréta fért. Jézus így szólt hozzájuk, töltsétek meg a vedreket vízzel, és megtöltötték, színülték. Aztán így szólt hozzájuk, most merítsetek és vigyetek a násznagynak. Ők vittek, amikor a násznagy megízlelte a vizet, mely borrá lett, mivel nem tudta, hogy honnan van, csak a szolgák tudták, akik a vizet merítették, odahívta a vőlegényt, és így szólt hozzá. Minden ember a jó bort adja fel először, és amikor megittasodnak, akkor a silányabbat, te pedig ekkora tartogattad a jó bort. Nagyon sok üzenet van benne, és nem is ennek a felvezetésnek a kerete ezt most cicelzázni, viszont megragadta a figyelmemet, hogy 6 kőkorsó. Hogy miért pont 6? Mert ugyebár a Bibliában a 7 a teljesség száma. Miért nem mondta Jézus azt, hogy akkor most hozatok már ide egy 7-et is, és akkor úgy lesz teljesség igazából ez az ünneplés. És arra jutottam, és ebben egy ilyen személyes megtapasztalásom is van, hogy a 6, mivel nem a teljesség, hanem a tökéletlenség száma, Isten a mi tökéletlen életünket akarja színültig tölteni. Isten a mi tökéletlen életünket, kapcsolatunkat, a mi tökéletlen házasságunkat, az én tökéletlen gyermeknevelésemet akarja megáldani, akarja színültig tölteni, és akarja közönséges vízből egy magasabb minőségűvé tenni az én életemet, azáltal, hogy az én meglévő tökéletlen életemet ő színig tudja tölteni, és az ő kegyelmével egy magasabb rendűvé tudja azt formálni. És hadd hívjam ezt így ma mindannyiunknak, hogyha úgy érzed a te életedet, hogy valóban nem tökéletes a te munkahelyed, a te kapcsolataid, nem tökéletes a te házasságod, nem tökéletes a te gyermeknevelésed, nem tökéletes az, amiben igazából úgy napi szinten vagy és vívódsz. Isten az, Jézus Krisztus az, aki színültig tudja tölteni a te életedet, és Istennek az ereje, átformáló hatalma az, ami a közönségest egy magasabb rendővé tudja tenni a te életedbe. Jézus azt mondja nagyon határozottan Máriának, nem jött el még az én órám. És Máriának van egy kijelentése, ami nem ő miatta, hanem az ő benne a lélek által munkálkodott kijelentés, mely a szolgáknak mond, bármit mond nektek, tegyétek meg. Jézus azt mondja, nem jött el még az én órám. És ugye elgondolkodtam azon, hogy tudjátok, nagyon sokszor a mi életünkben el kell jutnunk odáig, hogy elfogyjanak a mi lehetőségeink, elfogyjanak a mi kilátásaink, elfogyjan a mi borunk a mi életünkbe, elfogyjon
az én örömöm, elfogyjon az én kitartásom, elfogyjon az én lendületem, elfogyjanak az én eszközeim, az én lehetőségeim, hogy oda tudjak jutni az Istenhez, hogy már nincs miből adnom, nincs miből szolgálnom, nincs miből merítenem, nincsenek már lehetőségeim, saját önerő forrásaim. És Jézus nagyon sokszor ezt megvárja, és azt mondja, amíg még Isten csak egy lehetőség az életedbe, addig még nem jött el az én órám. De hívlak és bátorítalak arra, hogy ha úgy vagy itt, hogy már elfogyott a szereteted, elfogyott a türelmed, elfogytak a lehetőségeid, amit úgy emberileg, önerőből, önforrásodból tudnál bármit is biztosítani, nem tudod már megoldani a te élethelyzetedet. Jézusnak van arra hatalma, hogy tele töltse a te tökéletlen életedet, színültig, mint itt a 6 korsó is, tele töltse, és egy magasabb rendűvé és minőségűvé az ő áldásával átformálja mindazt az élethelyzetet, amiben te vagy. Hívlak téged, és szeretném azt, hogy a zsoltárok szavaival bátorítani, dicsérjük az Istent. Keljünk fel, rázzuk le magunkat. Feljött még bennem az 5. csoda, és amikor ugyebár egy 38 éves beteg ember gyógyít meg Jézus, és tudjátok, nagyon sokszor nehéz felkelni arról a matracról, amiben már úgy jól belefekszik az embernek a teste. Nehéz sokszor már kiemelkedni önerőből, de Jézus azt mondja, hogy kelj fel. Vedd fel a te ágyadat és járj, és hagyd ott mindazt, ami téged visszahúz, visszaköt. Dicsérd az Isten, gyere előre a te tökéletlen életeddel, hogy Jézus meg tudja tölteni, és át tudja formálni mindazt, amit az ő átformáló ereje megtehet. Zsoltárok 16:9. Ezért örül a szívem, és újjong a lelkem. Testem is biztonságban van, mert nem hagysz el engem a holtak hazájában, nem engeded, hogy híved leszálljon a sírba. Megismertetted velem az élet útját, teljes öröm van te nálad, örökké tart a gyönyörűség jobbodon. Kérlek titeket, álljunk fel, így imádkoznék és mennénk a dicsőítésbe. Drága Úr Jézus, hozzuk a mi szívünket, életünket, élethelyzeteinket, hozzuk a mi tökéletlen kapcsolatainkat, a mi tökéletlen házasságunkat, gyermeknevelésünket, és mindazt, ami nélküled tökéletlen. Úr Jézus, töltsd be a mi életünket, szívünket, hittel, reménységgel, bizodalommal, formáld át a mi szívünket, töltsd be, Atyám, ezt a Isten tiszteletet is, Atyám. Változtasd át valóban, hogy ne csak egy meghívott vendég, hanem te magad legyél az, aki fogadsz minket. Úr Jézus, erre vágyunk, erre szomjazunk, áld meg így a testvéreimet a dicsőítésbe, áld meg mindannyiunknak a szívét, hogy legyen kész és képes befogadni a te akaratod meghallását, Úr Jézus. És tudjuk megcselekedni azt, amit itt el is hangzott, hogy bármit is mondod, Atyám, legyünk készek megtenni. Amen. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és csatlakoznék egyébként Józsihoz. Az első dalunk arról fog szólni, hogy nem miénk a dicsőség, hanem egyedül Jézus Krisztusé, és ez az egész alkalom nem rólunk szól, nem magunkra koncentráljunk, hanem egyedül Jézus Krisztusra, őt emeljük fel, az ő nevét emeljük fel ezen az alkalmon, mert méltó rá, és feláldozta az ő életét értünk, úgyhogy így énekeljük igazából az összes dalt, ne csak az elsőt. Keresztre tekint, már szemem a világban többé. Nincs helyem, ez nem rólam, csak rólad szól.
Egyedülve dalol, ez rólad szól. Néped táncol, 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 ez rólad szól, ez rólad szól. Csak tiéd minden dicsőség, nem
mikor még semmi nem létezett. Nemzetek, népek, királyok és bölcsek, nem volt még ember és földi élet sem. Te akkor már szerettél engem. Hatalmak jöttek és tűntek el, de oly csodát, mint ezt senki nem tett. A földnek kincse nem érhet fel veled, és senki másé nem lesz már szívem. Eljöttél, feláldoztad magad, szenvedtél azért, hogy szép mutass helyettem. Meghaltál, úgy éljek, és ezért követlek bárhová. Mikor még semmi nem létezett, nemzetek, népek, királyok és bölcsek, nem volt még ember és földi élet sem. Te akkor már szerettél engem. Hatalmak jöttek és tűntek el, de oly csodát, mint ezt senki nem tett. A földnek kincse nem érhet fel veled, és senki másé nem lesz már szíved. Eljöttél, feláldoztad magad, szenvedtél azért, hogy szép mutass helyettem. Meghaltál, hogy éljek, és ezért koldusként és átölelsz, nem kér semmit, csak a szívemet. Nagy király, nagy király, békességed rám talált, ahol te vagy, ott az én hazám.
következő dalunk egy új dal lesz, és szeretnék pár gondolatot mondani, hogy miért választottam ezt a dalt. Az a címe egyébként, hogy Jeshua, és ez ugye Jézus nevének a megfelelője. És utána néztem, hogy mit is jelent pontosan ez a név. És a Jeshua szó azt jelenti, hogy Jahve a szabadító, Jahve megment, Jahve a megváltás, ő az Úr, aki maga a megváltás, vagy Jahve, aki megvált. És nincs olyan név a Földön, ami ekkora hatalommal bírna, mint a Jézus neve. Jézus nevére minden térnek meg kell hajolnia, mennyeiké, földiek és föld alattiaké. És a történelemben nem volt még egy ilyen név. És nagyon érdekes az, hogy miért is kapta ezt a nevet Jézus, holott ez egy nagyon hétköznapi név volt. Nagyon sok embernek ez volt a neve, hogy Jézus. És elgondolkoztam ezen, és igazából annyira azt mutatja, hogy Jézus mennyire megalázta magát, a legmélyére lement. Ő felvett egy olyan nevet, ami egy csomó mindenki másnak is ott volt, és mégis ekkora alázattal volt, de mégis ebben a névben ekkora hatalom és erő van. Másrészt, amit jelent ez a név, hogy Jahve a szabadító, azt Jézus teljes mértékben betöltötte. Jézus Krisztus egyetlen rábízott lelket sem veszített el. Senki nem maradt megváltatlanul, ez csak a mi döntésünk, hogy elfogadjuk-e a megváltást, vagy sem. És annyira jó, hogy ilyen névben hihetünk. Ezt a nevet kérhetjük segítségül, hívhatjuk segítségül. Másrészt a Jahve, vagy a Jeshua név nagyon hasonlít a Józsui névhez, és elméletileg ez egy rövidítése is a Józsui nevének. És ez az Ószövetségben ugye Józsui vezette győzelemre a népet, az ígéret földjére. És Jézus nevén által mi is az ígéret földjére tartunk, és az az otthonunk. És aki ezt a nevet hívja segítségül, annak van egy örök otthona, van egy mennyei otthona, mivel Jézus teljes győzelmet aratott minden felett. És igazából ezt fogjuk ismételgetni, hogy Jeshua, Jeshua. És szerintem nagyon nagy hatalom van ebben, erő van ebben a névben. És olyan jó, hogy amit az édenkertben az ember elrontott, és mindent felborított, azt Jézus helyre állította. És Jézuson keresztül már nem vagyunk az édenkertben, de mehetünk az Atyához, és a Szent Szellem élhet bennünk, és ott lehetünk közvetlen az Atya trónjánál, és ez csak is Jézuson keresztül valósulhat meg. Úgyhogy én hívlak titeket, hogy így énekeljük ezt a dalt, annyira nem egyszerű dal, de ha csak hallgatjátok, és ezt a nevet hívjátok segítség, akkor már megérte, hogy hoztuk. Büszkeségem véd ki a kertből, a te alázatod rakta a kertet belém. Ha eladnék mindent, amin van, szerelmedért cserébe elbuknék. Mert nem lehet megvenni, senki érdemel.
zene nem szól már, és minden távol jár, jöhetek hozzád. Mit is mondhatnék, mit hozhatnék eléd, mind neked is érték. Többet, mint egyszerű dalt, ami halkon elad, hadd hozzam azt, amit vársz. Tudom, hogy mélyebbre látsz, puszta felszínen át, bennem te kincset találsz. Adj nekem, Uram, imádó szívet, ami csak rólad szól, csak rólad szól.
segítségül nevét, és megmenekülsz. Hívd segítségül nevét, és megmenekülsz. Hívd segítségül nevét, és megmenekülsz. Hívd segítségül nevét, és megmenekülsz. Köszönjük neked, Istenünk, hogy valóban nyitva van még az az ajtó, még ma bátran mehetünk hozzád, Uram, és aki ma segítségül hív téged, Uram, az valóban megmenekül, az valóban kap egy új életet, annak valóban megfordul az élete, és kezdhet egy újat. Hálásak vagyunk neked, Úr Jézus, hogy akkor a hatalom van ebben a névben, akkor a hatalom van, hogy minden térnek meg kell hajolnia ezelőtt a név előtt. Köszönjük neked, Uram, hogy kimondhatjuk ezt a nevet, holott, Uram, az Ószövetségben ez tiltva volt, mégis kimondhatjuk bátran, hogy Jahve, Jesua, Jézus. Köszönjük neked ezt, Uram, és annyira jó, hogy egy ilyen édesapánk lehet, aki közvetlenül odaenged magához, tártkorokkal vár, akármiben is vagyunk, Uram. Kérlek, szólj hozzánk, ne maradjunk üresen, Uram. Ne menjünk úgy haza, hogy nem hallottunk felőled, nem hallottuk, Uram, a te szavadat, Úr Jézus. Nyisd ki a szívünket, az értelmünket, Uram. Énekeljük el még utoljára, hogy eljöttem, hogy áldjam. Hát eljöttem, hogy áldjam, Csodáljam, imádjam, azt kiértem, adta önmagát. A csodálatos Isten, dicsőséges bárány, fogadd el szívem imádatát. Hát eljöttem, hogy áldjam, csodáljam, imádjam, azt kiértem, adta önmagát. A csodálatos Isten, dicsőséges bárány, fogadd el szívem imádatát. Amen. Kérlek, maradjatok fennállva, szeretnék imádkozni, szeretném megragadni ezt a lehetőséget, hogyha a te szívedben megért egy döntés arra, hogy kilépjél abból az élethelyzetből, amiben vagy. Ha vágysz életváltozásra, és vágysz arra, hogy máshogy menj haza, mint ahogy eljöttél. Ha vágysz arra, hogy kicserélje Isten a te szívedet, érzéseidet, érzelmeidet, ha vágysz arra, hogy mindazok az üres részek, amik tökéletlenek a te életedben, Isten az ő erejével, hatalmával, szent szellemével töltse meg és formálja át, akkor hívlak téged egy imára, egy döntésre hozó imára. Használjuk ki ezt a lehetőséget, amikor Isten keze nyitva van, Istennek a karja ki van nyújtva a te életed, a te szellemed irányába. Ragad meg ezt a lehetőséget, ne menj úgy haza, ahogy eljöttél. Szeretnék ezért imádkozni, kérlek, hajtsuk meg a fejünket. Ha bárki egyetért azzal az imával, ami egy döntésre való előhívás, mondj igent, áment a legvégére. Akarj Isten országához kapcsolódni, csatlakozni, így imádkoznék ezért. Kérlek, hajtsuk meg fejünket, burkolózzunk be akár a kezünkbe, csukjuk be a szemünket, és lássunk tovább, mint most így, ahogy egymás közt lehetünk. Drága Úr Jézus, megvallom azt, hogy szükségem van rád. Látod, Uram, hogy nem haladok az én életemmel. Látod, Úr Jézus, hogy kifogytak az én forrásaim. Látod, Istenem, hogy elcsüggett az én szívem, erőtlen az én bensőm, halott az én szellemem, és érzéketlen azokban, amikbe te akarod, hogy betöltsd. Úr Jézus, nem akarok úgy hazamenni, mint ahogy eljöttem. Nem akarom azokat a kétségeket, azokat a kilátástalanságokat újra fölvenni, amiket leraktam esetleg itt az ajtó előtt. Úr Jézus, cseréld ki az én szívemet, cseréld ki az én belsőmet, cseréld ki az én reményemet. Adj reményt
adj felüdülést, adj egy új jövőképet, Úr Jézus, az én életemben. Bocsásd meg a tékozlást, bocsásd meg a rész igazságoknak az elfogadását, bocsásd meg, hogy nem hittem benned, Jézus. Bocsásd meg, Istenem, azt, hogy nem hittem benned. Nem hittem el azt, hogy van hatalmad azon a területen, amiben én már olyan sokat csalódtam. Úr Jézus, gyújts hitet az én szívembe, gyújts hitet az én szellemembe, támaszd fel az én hitemet az én szellemembe. Drága Szent Szellem, jöjj, formáld át az én életemet, töltsd be az én tökéletlen edényes életemet. Változtasd át az én szívemet, adj hús szívet, Atyám. Adj hitet, reményt, bizodalmat, előre látást. Bocsásd meg az én rossz döntéseimből fakadó kudarcokat. Vágyok, Istenem, előre lépni a hívő életbe. Vágyok egy új területre kinyitni az én életemet, amit Te nyitsz ki előttem. Látni akarom, Atyám. Mi a terved az én életemmel? Adj megújulást, Atyám. Adj új életet az én bensőmben, az én életemben. Minden tekintetben, Jézus. Megtérek hozzád, Istenem. Akarom, hogy mától meghatározd az én életemet, és elhatárolom magamat mindattól, amiben voltam, és akarom, hogy meghatározd az én életemet. Ámen. Ámen. Kérlek, foglaljatok helyet. Drága gyermekeinket elbocsátjuk egy gyermekfoglalkozást a korcsoport szerint. Tudom, hogy már készültek a szolgálók, szintén történettel és minden egyébbel, ami az ő kis életükben adalék lehet az Isten megismerése irányába. Köszönöm a dicsőítésben a szolgálatotokat is, és a ünnepi Isten tisztelet folytatásaként nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Pap Dánielt, aki a Nyíregyházi Baptista Gyülekezetnek a lelkipásztora. Dániel, kérlek, foglald el itt a pulpituson a helyedet, és hadd javasoljam, hogy érezd otthon magadat. Fogadjuk őt nagy szeretettel. Köszönöm szépen a kedves köszöntést, és a kis segítséget is most is, meg az ideérkezéskor, a parkoláskor, a fogadtatást, és azt, hogy tényleg itthon érzem magam. És én azzal a témával készültem erre a mai hálaadó napra, hogy hála a nyájért. A nyájért. Nem pásztor vagyok, hanem Pap Dániel, de mégis Isten ezt a témát helyezte a szívemre, és főleg annak a fényében, amiben ti benne vagytok hónapok óta. Annyira jó nyári idő van a mai napon is, hogy visszaidéztem egy kicsit a nyárig, hála a ti megosztásaitoknak a YouTube csatornátokról, azokat az istentiszteleteket, azokat az alkalmakat, amikkel részt vettetek, és hát visszamentem egész július végéig, a gyülekezeti napjaitokig, amikor 3 szolgálattevő is volt köztetek, és onnantól kezdve aztán 2x7 alkalommal volt szó különféle témákról. Szarka János testvérünk hozta elétek a szellemi növekedés és érettség korszakait, ugye 4 részben. Most nem kérem számon, hogy mik voltak ezek, meg azt, hogy melyik őtök éppen melyiken van, vagy melyikben van. Aztán a lelkipásztorotoknak is volt, vagy van 2 sorozata, egyik lezárult, a függőség versus önzetlenség, a másik az intés, az mentés a Krisztus gyülekezetében, ez még folytatódik, gondolom, nem csak 2 része volt, lesz majd még, és hát voltak vendégek nálatok, augusztusban is, szeptemberben is, és már most októberben is, és ezért is nagyon hálás vagyok nektek, és megtiszteltetés számomra, hogy októberben egy ilyen második vendégként, még éppen beleférve ebbe a hónapba meghívtatok, és megbíztatok azzal, hogy szolgáljak hálaadásra gerjesztéssel, hálaadó gondolatokkal.
igét is szeretnék hozni elétek, nyilván, ami az Ezékiel próféta könyvében van megírva. Egy különös ige, mint ahogy ez az új ének, ez a Jesua ének is, tényleg ahogy mondta Gréti, elég nehéz és különös ének. Ez az ige szakasz is egy elég különös szakasz, hálaadó ünnepére, de meg fogjátok látni, hogy miért is jön ki ebből az az üzenet, hogy hála a nyájért. Az Ezékiel próféta könyvéből a 34. fejezet 25. versétől terjedő 7 igeverset a rész végéig ebből az újonnan revidált Károli fordításból olvasom föl. Ezékiel könyve 34. rész 25. versétől így van megírva. Békeszövetséget kötök velük, és kipusztítom az országból a gonosz vadállatokat, hogy biztonságban lakhassanak a pusztában, és alhassanak az erdőkben. Áldást adok rájuk magaslatom körül, és esőt adok nekik a megfelelő időben. Áldott esők lesznek. A mezőfája megadja gyümölcsét, és a föld is megadja termését. Biztonságban laknak majd a földjükön, és megtudják, hogy én vagyok az Úr, amikor széttöröm jármukat, és kimentem őket azok kezéből, akiket szolgálni kényszerültek. Nem lesznek többé prédául a népeknek, és a föld vadjai nem eszik meg őket. Biztonságban laknak, és nem lesz, aki fölijessze őket. Nemes ültetvényt sarjasztok nekik, hogy többé ne emészze őket éhínség az országban, és nem viselik többé a pogányok gyalázatát. Akkor majd rájönnek, hogy én az Úr, az ő Istenük, velük vagyok, és ők, Izrael háza, az én népem. Ezt mondja az én Uram, az Úr. Ti pedig az én juhaim, legelőm nyája vagytok, emberek vagytok, én pedig istenetek. Ezt mondja az én Uram, az Úr. Eddig szólt Isten írott ígéje. Kívánom azt, hogy legyen mindannyiunk számára élő üzenet. Melyik országról olvastunk? Magyarországról? Itt erdők, meg esők, meg szent hegy, meg ilyesmi volt. Nem Magyarországról olvastunk. Izraelről olvastunk? Rövidre zárom, igen. Izrael országáról, arról a földről, amelyikben most háború dúl, arról a földről, amelyikben támadások érték és védik magukat, arról a földről, ahová 75 éve visszamentek és újra alapították az államot, arról a földről, amely azelőtt évszázadokon keresztül mindenféle pogányok lába által meg volt taposva, arról a földről, amelyet Isten odaadott az ő népének. Igen, Izrael országáról olvastunk. A legutóbbi vendégetek arról prédikált, hogy gondolatok szüret idején, és hogy gyümölcstermésben, hogy Krisztusban, megmaradásban, hogy az engedelmességben megtartva az ő parancsolatait, milyen nagyszerű dolog az, hogy áldásokat kaphatunk. Hogy a mi lelki életünk gyümölcsöt teremhet. Sok-sok gyümölcsöt, egyre több gyümölcsöt. És az atya, a szőlős gazda foglalkozik a szőlővesszőkkel, ha kell megmetszi, ha kell felemeli, ha kell megteszi azt, hogy több gyümölcsöt teremjenek. Isten így foglalkozik az ő népével is, akiket nyájhoz hasonlít. És erről, hogy nyáj és az Isten népe ott Izrael országában, nekem gyermekkori élményeim jutottak eszembe. Én falun nőttem föl, a Bükk lábánál, Szomolyán. Akkor még 1800 lélekszámú volt ez a kis falu. Éppen még Borsod megyéhez tartozott, de ha kimentünk, akkor ott van a tábló, hogy Heves megye, és Noszvaj, a szomszéd település 3 kilométerre, az már Heves megyéhez tartozik. Eger sokkal közelebb volt hozzánk, megyeszékhelyként, mint Miskolc. A mi megyeszékhelyünk. Szomolyán nagyon híres a rövidszárú fekete cseresznye. Ha május-június környékén arrafelé jártak, akkor érdemes kicsit bespájzolni belőle, akár a fagyasztószekrénybe is, de a gyomorba mindenképpen. Nagyon jó vérképző, nagyon finom, édes és
sok jó élettani hatása van. És emellett a cseresznye termesztés mellett szőlővel is nagyon foglalkoznak, az egri borvidék elég közel van, itt illetve része, Szomogya is, és állattenyésztéssel is sokat foglalkoztak ott az emberek. Én egy ilyen mezőgazdász családban nőttem be, az anyai nagyapám az akkori TS-ben egy ilyen vezető, szőlőtermesztő csoport brigádvezető volt, különféle nemesítvényeket alkottak, és közben otthon jószágokat is tartott. Volt nekik tehenük, volt disznójuk, volt lovuk. Amikor be kellett szolgáltatni a lovat meg a szekeret, akkor inkább összevagdalt a fejszével, és inkább nem adta be. Már nem a lovat, hanem a szekeret. A jószág annál drágább volt, még a szamara is, babának nevezték a szamarat, és elég csökönyös jószág volt az is, mint általában a szamarak, de megfontoltságból volt csökönyös, és volt, hogy esőben nem akart elindulni a sziklás domboldalról hazafelé, a szőlőből, pedig már kezdett cseperegni az eső, és hát mit csináltak? Nagyapám esernyőt tartottak a feje fölé, gyere baba, gyere, megyünk hazafele. Vicces jelenet volt, mindig nevetve mesélték a rokonaim. Én azt már nem láttam, viszont az édesapámék úgy vették át a gazdálkodást, hogy rengeteg baromfit tenyésztettek, és hát én is benne voltam pici koromtól, amikor a csirkeudvarnak a kerítésénél kivittem a parizert, és dobáltam befele a csirkéknek, és mondtam nekik, hogy na énekeljetek, énekeljetek, és vezényeltem nekik, hogy hajrá, hajrá. Hát nagyon szépen tudtak énekelni, a tyúkok főleg, de a kakas is bele-bele lendült. Minden esetre ezek az élmények még a kacsa úsztatással is nagyon-nagyon különlegesek voltak. Egy olyan kis kertnek az udvarunkhoz tartozott egy olyan kert, ami lenyúlt a patakig, a falun átvezető Kánya patakig, és oda általában leengedtük a kacsákat, és lementünk felügyelni, hogy ne ússzanak el nagyon messzire, de mindig hazajöttek, és aztán voltak ugye kiskacsák, és nekik, hogy megtanulják a patakon való úszást, egy trabantnak a tetejét levágták a szüleim, és akkor, vagy édesapám, azt visszafordították le a földre, és abban volt egy kis tó, amiben a pici kacsákat lehetett tanítani úszni, úgyhogy az volt az egyik kedvenc elfoglaltságunk az öcseimmel, hogy megfogtuk a kacsát, és úgy búválkodtattuk őket, és mentek össze-vissza, aztán tanultak úszni. Hát egyik se fulladt be utána a patakba se, úgyhogy jól megtanulták. Na, de nem azért jöttem ide, hogy most ilyen gyerekkori állatos élményeimet meséljem nektek, hanem arról szeretnék szólni, hogy juhaink nem voltak, és csak messziről látok olykor juhokat. Például tegnap előtt láttam egy junyájat, emlékeztek, tegnap előtt még zuhogott az eső egész nap. Na, akkor utaztunk át Erdélybe, és ott a túloldalon Bihar megyében volt kint a mezőn egy nyáj, és azt figyeltem meg, hogy a juhok egy része fekszik, és úgy védekezik a fölcsapódó eső elől, és csak néhány juh állt. És a pásztoruk, vagy 2 pásztor, kicsit arrébb, arrafelé feléjük fordulva figyelte őket, hogy mozognak, nem mozognak, ha nem mozognak, akkor jó, akkor rendben van, akkor azt az esőt így most végig fogják állni, feküdni, és majd ha eláll, akkor majd mozdulnak. És egy nem régi olvasmány élményem jutott eszembe, Nyírő József, Havasok könyve, elbeszélés gyűjteményében van egy ilyen, hogy a havas halála. Egy junyáj egy nagy mezőn vonul át a pásztor vezetésével, és nem veszik észre, hogy a hóförgeteg utoléri őket. És rájuk zúdul a hóvihar, és amikor egy szakadék széléhez, egy nagyon mély meredélyhez érnek, akkor állnak meg a juhok, és a pásztor szinte alig lát a kavargó hótól, és hálát ad Istennek azért, hogy megálltak a juhok, és lefeküdtek. Mert hogyha ott tovább mennek, akkor belezuhannak a szakadékba. Na, de nem biztos, hogy ki fogják bírni ezt a nagyon kemény hóförgeteget, és
imádkozik, hogy ne tartson sokáig, és hogy minél hamarabb vége legyen, és a juhok ott maradjanak, aztán mégse ez valósul meg, mert néhány vezérkos föláll, és akkor kap a fejéhez, és gondolkozik, hogy most ezt valahogy meg kellene állítani, mert ha a kosok elindulnak, akkor a többi is megy utánuk. És közéjük megy, és elkezdi lecsapkodni a kosokat. Most nem akarom nagyon részletezni, mert elég durva, de a lényeg az, hogy sikerül valamennyire megakadályozni őket, és ő állott meg közöttük egy helyben, de annyira hideg van, hogy ő maga is megfagy. És később, amikor arra járnak a vihar elcsitultával a favágók, akkor ott látják meg a pásztort is, meg a nyájnak a juhait is megfagyva. A havas halálához ez is hozzátartozott. Mert hogy a juhok, azok ilyen gyámoltalan állatok. A juhoknak nagyon szükségük van vezetőre. Bölcstelenek, önmagukra is veszélyesek, mégis nagyon drága és értékes jószágok. Ha már ettetek juhsajtot, akkor tudjátok, miről beszélek. Ha bundával takaróztok, vagy ha van szűrötök, akkor megint csak tudjátok. Ezek a juhok sokféle módon szolgálnak az embereknek is, és a pásztor számára pedig annyira ismertek és annyira drágák, hogy mindegyiket nevükön szólítja. Ismeri, hogy melyik kergül meg, és hogy lehet meggyógyítani. Ismeri, hogy melyik viszketeges, és mit kell rá kenni, mennyi időn keresztül. Tudja, hogy melyik a szoptatós, és azzal külön kell foglalkozni, melyik a pici ma született bárány, és tudja, hogy melyek azok a kosok, amelyeket nagyon kordában kell tartani. Mert a nyáj pásztor nélkül árva, és hogyha így van, akkor az egész élete pásztorra várva zajlik. Nem is tud igazából pásztor nélkül járni és élni a juh. A nyáj attól nyáj, hogy van egy pásztor, amelyik összegyűjtötte őket, és amelyik vezeti őket, és amelyik legelteti őket. Isten népe olyan, mint a juhok. Gyámoltalan, bölcstelen, önártalmas, majdhogy nem ön- és közveszélyes, amikor pásztor nélkül van. És pásztorra van szüksége, egy gondoskodó pásztorra, vezetőre, aki önzetlen, annyira önzetlen, hogy az életét adja a juhokért. Tudjátok, ki ez a pásztor? Tudjátok. Neked is pásztorod? Személyesen a te életedben? Vagy csak ennek így a nagy nyájnak, a nagy gyülekezetnek, vagy pedig a nagybetűs gyülekezetnek, a szerte a világon élő több millió, milliárd kereszténynek? Igen, mindannyiunkat ismer név szerint a jó pásztor, sőt, mondok egy mondatot, amit még kétszer elmondok, ez a jó pásztor Jézus úgy szerette a nyáját, hogy báránnyá lett minden egyes juháért. És akkor meg is érkeztünk ahhoz, hogyha ennek a nyájnak pásztorra van szüksége, akkor a pásztor eljött, hogy a nyáj élére álljon, és a nyáj érdekében mindent megtegyen. Jött a pásztor. A felolvasott igeszakasz előtt 2 igevers azt mondja, meg az azt megelőző sok igevers pedig arról beszél, hogy voltak olyan pásztorok, akik önmagukat legeltették, akik nem a nyáj javát keresték, akik csak azzal foglalkoztak, hogy nekik hogyan lesz jó, és meghíztak ezeken a juhokon, és saját magukkal foglalkoztak csak. Ezért, pásztorok, én ellenetek megyek, és számon kérem nyájamat a ti kezetekből, véget vetek pásztorságotoknak, és elzavarlak benneteket. Kiragadom a szátokból juhaimat, és majd én magam leszek pásztor. Én megyek, hogy az elveszettet megkeressem,
az eltévejedettet visszahozom, a sérülteket bekötözöm, a beteget erősítem, a kövéret és erőset elveszítem, úgy legeltetem őket, ahogyan kell. Nem úgy, ahogy ti eddig csináltátok. És hogy teszi meg ezt maga Isten az ő népével? Úgy, 23.-24. vers alapján, hogy egyetlen pásztort állítok föléjük, hogy legeltesse őket, szolgámat Dávidot. Ő legelteti őket, és ő lesz a pásztoruk. Én pedig az Úr Istenük leszek, és szolgám Dávid fejedelem lesz közöttük. Én az Úr, mondtam ezt. Erről beszélt Ezékiel kortársa, Jeremiás is. Ugye Ezékielt elhurcolták a babiloni fogságba, ő ott profétált, ott kapta a látomásokat, az üzeneteket, Jeruzsálembe vissza-vissza vitte őt az Úr, megmutatta neki, hogy mi zajlik a templomban még mindig, és ott pedig, Izrael földjén, közben Jeremiás volt a próféta. Tehát kortárs prófétaként Jeremiás könyvének 23. rész 5.-6. versében ugyanezt mondja, hogy Isten adja majd a pásztort. Íme eljönnek majd a napok, ezt mondja az Úr, amikor Dávidnak igaz sarjat támasztok. Királyként fog uralkodni, és bölcsen jár el. Jogosságot és igazságot cselekszik a földön. Az ő idejében megszabadul Júda, és Izrael is biztonságban lakik, és ezen a néven hívják: az Úr a mi igazságunk. Az Úr a mi igazságunk. Ez a pásztor olyan csodákat tesz, amiről olvastunk a felolvasott szakaszunkban, az első 5 igeversben. Békeszövetséget kötök velük, mondja az Úr. Nézzük meg ezeket a békeszövetségnek a jellemzőit. Ugye itt a salomról van szó, és ti is jól tudjátok, hogy ez a héber szó nem csupán az ellenségeskedés szüneteltetését, nem csupán tűzszünetet jelent, annál sokkal többet jelent. És most, ha erről beszélünk, akkor gondoljunk arra az Izraelre is, amely Isten választott népe, de gondoljunk a nagy gyülekezetre is, amely Krisztusnak a nyája, beleértve önmagunkat. Ez a salom az élet élvezésének a beteljesedése. Amikor teljes biztonság teljesedik ki körülöttünk, amikor teljes mértékben megvalósul az, hogy békében élhetünk. Békességünk van. Békességünk van. Ahogy énekeltünk is több énekben arról, Krisztus vére által jöhetünk az Úrhoz. Megszerezte a mi békességünket. És felkínálja ezt, meg már felkínálta évszázadokon keresztül Izrael népének is. Akkor, amikor Jézus eljött, akkor őt elutasították, és azt mondták, hogy a vére rajtunk és magzatainkon, de nem úgy, hogy megtisztítson, hanem mint átok. Mégis az Úr fölkínálja nekik azt a békefrigyet, a békeszövetséget, ami az ő népe Izrael, és ő közötte, az Isten között fönnállhatna. Azt olvassuk az igében: megadom nekik, hogy biztonságban lakhassanak a pusztában, és alhassanak az erdőkben. Ismerek cserkészeket, akik még nem csak az ilyen nyárias napokon, hanem ködös, negatív hőmérsékletű, nagyon zord időjárásban is kimennek az erdőbe, összeállítják maguknak az alvóhelyet, és akkor ott töltik az éjszakát. Ezek kemény fiúk, és szoktatják így magukat hozzá, meg élvezik is ezt, hogy tényleg maguktól mindent megcsinálnak. Viszont én nem mernék kimenni az erdőbe. Én ott Szomolyán, az erdőszélen, amikor meghallottam az őznek a böfögését, vagy ugatását, már attól is megijedtem, nem még mikor a róka elkezdett vonítani, és igyekeztem hazafelé. Azt mondja itt viszont az ige, hogy békességben és nyugodtan, biztonságban lakhatnak majd a pusztában, és alhatnak az erdőben, mert kipusztítom az országból a gonosz vadállatokat. Szintén Jeremiás próféta írta le az 5. rész 6. versében. Leteríti őket az erdőből kijövő oroszlán, elpusztítja őket a pusztai farkas, és párducolálkodik városaik körül, akik csak kijön onnan, azt mind szétszaggatják, mert megsokasodtak bűneik, és elhatalmazottak tévejgéseik.
Miért ígéri meg Isten azt, hogy mégis biztonságban lakhatnak az erdőkben? Azért, mert eltörli az ő bűneiket. Elveszi az akadályt a biztonság és béke elől. Emlékeztek arra a történetre, amikor Elizeust csúfolják a gyerekek. Most jó, hogy kint vannak és nem hallják, de ennek a csúfolódásnak az lett a következménye, hogy 2 medve rontott ki az erdőből, és 42 gyereket széttépett. Ilyen veszélyes volt akkoriban az erdő, és az erdő széle, a mező és a kin éjszakázás. De az Isten azt ígéri Ezékielen keresztül, hogy biztonságban lakhatnak a pusztában, és alhatnak az erdőkben. Aztán mondja tovább, áldást adok rájuk magaslatom körül, esőt adok neki a megfelelő időkben, áldott esők lesznek. Ugye mi is nagyon várjuk, hogy jó esők, jó őszi esők jöjjenek, meg majd a téli csapadékot is hó formájában különösen várni fogjuk, és azt is, hogy majd a tavaszi szél is vizet árasszon, meg hogy a májusi eső is aranyat érjen. Izraelben is ez az esős évszak, ez a bizonyos fél év, a korai esők, meg a késői esők, azok, hogyha elmaradtak volna, akkor nem lett volna termés. Isten viszont megígéri, megadom nekik. Áldott esők lesznek ezek. Aztán a föld fája is megadja a gyümölcsét, meg a föld is megadja a termését. És itt látjuk megint csak, hogy ez ebben az évben is nagyszerűen megvalósult. A szőlőtő gyümölcse, a paprikatő gyümölcse, az almafa, gránátalma, birsalma, mindenféle finomság megtermett a föld fölött, a föld alatt, a fákon, a mindenféle veteményen. Hála az Úrnak, hogy ő gondoskodik rólunk, hogy amíg föld lesz, vetés és aratás, tél és nyár, hideg és meleg, nappal és éjszaka meg nem szűnnek. De még többet ígér itt, hogy olyan termést ad nekik, meg olyan gyümölcsöket ad nekik, ami biztonságban lesz élvezhető. Nem kell attól félniük, hogy jön az ellenség és elrabolja a terményt. Emlékeztek Gedeon történetére. Ő attól félt, ezért csépelte titokban a búzát, vagy a gabonát ott a csűrben. És sokszor volt Izrael életében ilyen. Menteni kellett a termést. De hogyha biztonságban lakhatnak majd, és élvezhetik kezük munkáját, és a mező termését, akkor megtudják, mondja a 27. versben, hogy én vagyok az Úr, mert széttöröm jármukat, és kimentem őket azok kezéből, akiket szolgálni kényszerültek. Ez a járommal kapcsolatos kép, ez itt egy olyan keresztfának a bemutatása, amit a nyakba akasztott járomhoz rögzítettek, és erre a keresztfára, a járom keresztfára meg köteleket raktak, és így tették az állatnak a nyakába. Ez egy teljesen leszorító és igába fogó eszköztár volt, és olyan dolgok voltak benne, amik ellen nem tudott semmit sem tenni az a szerencsétlen jószág, amit befogtak ebbe. És hogyha Izrael népéről van szó, akkor az idegen fennhatóságot jelképezi, hogy ott voltak azok az idegeneket, akik rájuk telepedtek. És testvéreim, hogyha belegondoltok a mai Izrael helyzetébe, akkor nagyon sok párhuzamot lehet találni ebben az ígében, ami miatt ez az íge még úgy nem valósult meg a jelenlegi Izraelen. De nem akarok nagyon belemenni, és direkt nem is néztem meg a mindennapi híreket, csak tegnap előtt, hogy is áll most a helyzet ott Izraelben. Azért, hogy ne ez legyen a fő üzenet. Mert arról beszél tovább az Úr, hogy nem lesznek többé prédául a népeknek, és a föld vadjai nem eszik meg őket, biztonságban laknak, és nem lesz, aki fölijessze őket. Nemes ültetvényt sarjaztok nekik, hogy többé ne emészze őket éhínség az országban, és nem viselik többé a pogányok gyalázatát. Nem viselik többé a pogányok gyalázatát. Kellett viselniük, mert igencsak kemény nyakúak voltak. Hogyha 2 résszel előrébb lapozunk, akkor ott az van, hogy majd többé nem kell hadd a népek gyalázkodását, és a népek szidalmazását sem kell viselned többé.
nem pusztított ki többé a rajtad élő népeket. Ezt mondja az én Uram az Úr. Ez még nem ma valósul meg. Nem a mi napjainkban. De Isten ígéretében benne van, hogy meg fog valósulni. Ugyanígy Ezékiel írja a 11. rész 20. versében, akkor népemmé lesznek, én pedig Istenük leszek. Illetve, bocsánat, itt a 22. részből szerettem volna idézni, ezt majd később hozom. Szóval a 22. rész 4. verse. Az általad kiontott vér miatt lettél vétkessé, és az általad készített bálványokkal fertőztetted meg magadat. Közelebb hoztad napjaidat, és eljutottál esztendeid végéhez, ezért gyalázatul adlak a népeknek, és csúfságul minden országnak. A közel és távol levők kicsúfolnak téged, te rossz hírű, te sokat háborúskodó. Isten mindent lát, minden egyes eseményt tud az egész világtörténelemben és a te személyes életedben is. Izrael népe életében, mint az ő nyája életében, és minden egyes juh, minden egyes bárány, minden egyes vezérkos, minden egyes egyéniség, személyiség életében. És elmondja, hogy mi ez a helyzet, de megígéri azt, hogy nem lesz ez többé így. Nem lesz ez többé így. Visszatérve a 36. részhez, ott az új szív ajándékáról is beszél, és hadd idézzem ezt örömmel. A 26-27. vers. Új szívet adok nektek, és új lelket adok belétek. Elveszem testetekből a kőszívet, és hússzívet adok nektek. Lelkemet adom belétek, és azt cselekszem, hogy rendelkezéseim szerint járjatok, törvényeimet megtartsátok, és betöltsétek. Azon a földön fogtok lakni, amelyet atyáitoknak adtam, és az én népem lesztek, én pedig Istenetek leszek. Meg fog valósulni. Meg fog valósulni. De még mindig többről szeretnék beszélni. Mert az, hogy ma hogyan harcolnak a gázai övezetben, milyen eszközöket vetnek be, milyen támogatást, meg ellentámadást kapnak, ez még mintha kicsit Isten nélkül történne. De imádkozzunk Izraelért, hogy térjenek meg az Úrhoz, hogy eljöjjön számukra az az idő, amikor fölismerik a messiást, amikor ők is kiáltják Jesua, és hogy ebben a névben legyen nekik is az ő váltságuk és az ő békességük. Isten helyre fogja állítani Izraelt. Azt ígéri itt, békeszövetséget kötök velük, és nem viselik többé a pogányok gyalázatát. Nem lesznek többé prédául a népeknek. Megtudják, hogy én vagyok az Úr, amikor széttöröm jármukat. Kimentem őket azok kezéből, akiket szolgálni kényszerültek. Békeszövetséget kötök velük. Nemrég olvastam el a római levelet. Újra nagyon megragadott Pál apostolnak ez az Izraelért való könyörgése és odaadása, az, hogy bárcsak én magam lennék átok, és ők üdvözülnének. És akkor kezdi magyarázni, és ott a 11. rész vége felé eljut odáig, hogy ti, pogányok, vad olajfa létetekre, belettetek oltva a szelíd olajfába. Részesei lettetek ennek a szelíd olajfa gyökerének, éltető nedvének, zsírjának, és ti is benne vagytok az Isten választott népében. Ne fuvalkodjatok föl, és ne mondjátok azt, hogy hát ők kitörettek azért, hogy én beoltathassam. Nem. Nekik is megvan a helyük, és így zárja le. Mert nem akarom, testvéreim, hogy magatokat bölcsnek tartva ne tudjátok meg ezt a titkot, hogy Izrael megkeményedése csak részleges, ameddig a pogányok teljes számban be nem jutnak. És így az egész Izrael üdvözül, amint megvan írva. Eljön Sionból a szabadító, és elfordítja Jákobtól a gonoszságot, és ez lesz velük az én szövetségem, amikor eltörlöm bűneiket. Dicsőség az Úrnak azért a jó tervért, amit Izrael népével, az ő választott népével is eltervezett, és végre fogja hajtani. És dicsőség azért, mert velem egy kis szomolyai szerencsétlen sráccal 15 éves koromban közölte azt,
hogy ki az én szabadítom. Mert rámutatott arra, hogy ha úgy élek tovább, ahogy addig, most nem sorolom el a bűneimet, addigra is összeszedtem egy jó pár kárhozatra valót. Ha tovább megyek úgy, akkor biztos, hogy a kárhozatba fogok jutni. De közölte velem, hogy ki a megváltó, hogy ki az, aki elszenvedte az én bűneim büntetését is, és eltörölte az én bűneimet, és megadta az ősz békeszövetségét nekem. És olyan jó, hogy becsatlakozhattam abba a kis szomolyai gyülekezetbe, olyan jó, hogy részese voltam a noszvai, vagy akkori egri körzetnek, olyan jó, hogy az északi kerülethez tartoztam, olyan jó, hogy elhívott az Úr a teológiára, és ott megismerkedtem sok más odaszánt életű fiatallal, mentünk Szerbiába, amikor ott háború volt, és nem gondoltunk bele, hogy amikor katonai ellenőrzésbe futunk, hát az rendszeresen ott volt, akkor milyen kemény helyzetek lehettek volna, hanem vittük a jó hírt, vittük az adományt, és szolgáltunk az Úrnak. Aztán bekerültem az egyik gyülekezetbe, a másikba, most szolgálok a harmadikba, és dicsőség az Úrnak, hogy látom azokat a testvéreket, akiket szintén kiemelt az Úr, nem olyan élethelyzetből, mint amilyenben én voltam, sokkal mélyebbről is, meg sokkal magasabbról is, mindenhonnan gyűjti az Úr az ő népét az ő nyájába, és hála ezért a nyájért. És hála értetek, kedves Új Remény gyülekezete, mert Isten titeket is olyan sokféle módon megkeresett, és megtalált, és használ. És kiváltság nekünk nyíregyháziaknak, hogy ebben az évben imádkozhatunk értetek. És igen, imádkozunk veletek együtt, amikor azért imádkoztok most a héten, vagy az elmúlt héten, hogy akik vágynak gyermekre, de nem lehet nekik, azok is kapjanak gyermekáldást. És imádkozunk az alfa kurzusért, és imádkozunk a babamama körért, és imádkozunk a mindenféle szolgálataitokért, és imádkozunk azért, hogy amikor lelkipásztorotok elmegy Komárnóba, vagy Komáromba, meg Egerbe, akkor legyen áldás az ő szolgálatán. És jó ennek a nyájnak a tagja lenni. Ugye nektek is. Ugye ti is kiláttok másokra, és tudjátok azt, hogy nem vagytok egyedül. És vannak, akik támogatnak, és vannak, akiket ti magatok is támogathattok, és dicsőség azért, mert használ az Úr, és ezt a békeszövetséget tovább viszi, és meg lesz majd az Izraelnek is. De nekünk már most valóság. Már most valóság. És a végére hagytam a 2 utolsó igeverset Ezékieltől. De nem akarok elmenni anélkül, hogy ezt itt ne hagynám nektek, és a szívetekben ne vésném, mint ahogy nekem is szívembe véste az Úr. Gyönyörűséges profécia van itt. Akkor majd rájönnek, hogy én az Úr, az ő Istenük, velük vagyok, és ők Izrael háza, az én népem, mondja a 30. versben. Ezt mondja az én Uram, az Úr. Ki ne felejtsük, mert Ezékiel is leírta vagy 80-szor ezt. Vagy ezt nem magától találta ki, hanem ezt az én Uram, az Úr mondja. No, miért gyönyörűséges ez? Így fogalmaz itt, hogy akkor majd rájönnek, más fordításokban úgy van, hogy akkor majd megismerik, vagy akkor majd megtudják azt, hogy én az Úr, az a kimondhatatlan név, én is kimerem mondani, hogy Jahve, én, Jahve, vagyok az Isten, és 2 dolgot mond utána, az ő Istenük vagyok, övék vagyok, és velük vagyok. Miért fontos ez? Azért, mert Jahve nem csak egyértelműen az egyetlen élő Isten, hanem ő adta önmagát, hogy az övék Izrael népé, és azóta mindenki, aki befogadja, hogy a miénk legyen. Adta önmagát, hogy úgymond birtokoljuk őt. Persze nem tudjuk befogadni. Senki nem tudja befogadni, még a Salamon temploma se tudta befogadni őt. Az egek egei se bírják befogadni őt. Mégis ott lakik velünk, ha töredelmes a szívünk. Beköltözik a mi életünkbe, hogyha hívjuk és vágyunk arra, hogy jöjj Úr Jézus, mint ahogy József testvére imádkozta, és vezetett benneteket is imádságban, aki megnyitotta a szívét, hogy igen, szükségem van rád, jöjj be az életembe. És belénk költözik, lelke által, és a Szent Szellem lakozást vesz bennünk, és betölt.
A miénk lehet az Isten. Ez az egyik nagy csoda, és a másik pedig még nagyobb csoda, és hogy rájöttem én is, az, hogy velük vagyok. Itt egy olyan héber szó áll, amit hogyha kicsit elemezünk, akkor rájövünk egy nagyon különleges héber szóra. Ő az az Isten, aki velük van, Izraellel. Ha ő mondaná azt, hogy na, én veletek vagyok, veletek lévő Isten vagyok, akkor ezt ő egyértelműen ki tudná mondani. És hogyha mi mondjuk őróla, akkor hogy mondjuk ezt a szót? Hogy velünk az Isten. Mondjuk ezt héberül. Immanuel. Immanuel. Velünk az Isten. És itt hadd kapcsolódjak az új éneketekhez, Jesua nevéhez, és hívom segítségül Máté evangéliumát, aki az első fejezetben, a születés történetben egyértelműen leírta, hogy mi is történik Krisztusnak az eljövetelekor, Jézus megszületésekor. Azt mondta Józsefnek, aki el akarta bocsátani az ő áldott állapotban lévő mennyasszonyát, József, Dávid fia, ne félj magadhoz venni feleségül Máriát, mert ami benne van, az a Szentlélektől fogantatott. Fiat szül, nevezd őt Jézusnak, Jesuának, mert ő szabadítja meg a népét bűneiből. És akkor folytatja tovább Máté. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjék, amit az Úr mondott a próféta által, aki így szólt, íme a szűz fogant méhében, és fiat szül, akinek a neve Immanuel. Immanuel, ami azt jelenti, velünk az Isten. Na erre majd, ha rájönnek az izraeliek is, akkor övék lesz Jézus, a messiás. És ti rájöttetek erre, és azt mondtátok, nekem Jézusra van szükségem. Jézus az én Krisztusom. A Krisztus ugyanaz, mint a messiás. Ő a felkent. Ő az, aki bennem is él. Ő az, aki engem is megváltott. Én az övé vagyok, és én Krisztusban élem az életemet. Nem csak ő van bennem, én is ő benne vagyok. Annyira egyek vagyunk, mint ahogy ő egy volt az atyával, és egy most is, és egyek lehetünk ő vele. És ez a nyáj, annak a Krisztusnak a nyája, aki, Jézus, úgy szerette a nyáját, hogy báránnyá lett minden egyes juháért. Drága testvéreim, ez egy óriási csoda, hogy a nyáj a pásztor nélkül árva, és az életét úgy éli, hogy a pásztorra várva. Mi már úgy élhetjük, hogy várjuk a mi megtartó Jézus Krisztusunkat, hogy visszajöjjön értünk. Várjuk őt? Helyes. Várjuk napról napra. A pásztor a nyáj élén van, és a nyájért van. És hogyha ő a nyájért van, akkor a nyáj érti őt. Erről beszélt János Evangélium a 10. részében. Azt mondta, én vagyok a jó pásztor, én ismerem az enyéimet, és engem is ismernek az enyéim, mint ahogy ismer engem az atya, és én is ismerem az atyát, és életemet adom a juhokért. Más juhaim is vannak nekem, amelyek nem ebből az akolból valók, azokat is elő kell hoznom, és hallgatnak majd az én hangomra, és lesz egy nyáj, és egy pásztor. Na ez az a profécia, amiért nagyon hálás vagyok, hogy ennek a nyájnak lehetek a tagja. Hogy egy kis bárány, vagy kos bárány, vagy bármiféle juh, itt lehetek benne. És a pásztor pedig ismer engem. Na és testvéreim, ne felejtsük ki még az utolsó igeverset, mert itt pont erről a nyájról beszél, és ennek a nyájnak az állapotáról. Azt mondja, ti pedig az én juhaim legelőm nyája vagytok, emberek vagytok, én pedig a ti istenetek. Így szól az én Uram az Úr. Megint az elejével hadd foglalkozzam. Nagyon tetszett nekem a görög fordítás, ahogy ezt lefordították. Úgy van szó szerint, hogy ti pedig az én juhaim vagytok, nyájacskámnak a juhai. Nyájacskámnak a juhai. Nagyon jól tudja az Isten, hogy Izraelnek csak a maradéka fog majd teljes egészében megtérni. Már Ézsaiáson keresztül kijelentette, hogy ki lesz vágva az a fa, csak a törzse marad meg.
és a maradék tér meg. Ez a törzs, ez a mag, szent mag lesz. Talán már napjainkban megvan ez a szent mag. Talán már most él az a generáció, amelyik majd teljes mértékben meg fog térni Izraelben az Úrhoz. És az a nyájacska, amelynek a juhai már itt vannak talán a földön, teljes mértékben az Úr szent tulajdona lesz. De emellett azért az Isten kegyelme sokkal jobban is kiterjed. Lukács evangéliumában 12. rész 32. versében az Úr Jézus fölfohászkodik Istenhez, és elmondja a tanítványainak a következő szavakat. Ne félj, te kicsi nyáj, mert tetszett az atyának, hogy nektek adja az országot. És ez szól nektek, ez szól nekünk. Mi vagyunk az a kicsi nyáj. Névlegesen a keresztjének majdnem a föld lakosságának a felét kitesszük. Mondhatnánk rá, hogy ez kevés, legyen 80% vagy 99%. Az iszlám sokkal jobban nyomul most előrefelé. Láttam egy műsort nemrég a Hír TV-be, és akkor ott az egyik elemző mondta, hogy ha jól tudja, akkor mostanában 180 milliárd muszlim van a Földön. Aztán kijavították, nem 180 milliárd, hát annyi, nem is vagyunk csak 8 milliárdan. Szóval 1,8 milliárd muszlim. És rohamosan nő a számuk. És keresztjének meg olyan 3,5 milliárdan, tehát dupla annyian vagyunk. Névleges keresztjének, akik annak vallják magukat. És hát Magyarországon hogy vallottuk most magunkat, az más kérdés, meg nem is akarok belemenni. De az, hogy ebből a magukat keresztjénnek valló nagy milliárdos tömegből hányan vagyunk igazán hívők, és hogy én magamról elmondhatom, meg te is magadról elmondhatod, de hogy én közéjük tartozok. Annak a kicsi nyájnak vagyok a tagja, akiket Jézus megszólított és biztatott azzal, hogy ne féljetek, mert tetszett az atyának, hogy nektek adja az országot, és ezért hálás tudsz lenni, és ezért odaáldozod magad, nem csak lerakod szépen a föld fáinak és veteményének a termését, meg a szőlőjét, hanem önmagadat oda teszed újra az oltárra, és azt mondod, hogy Uram, itt vagyok, bánj velem úgy, mint ahogy a pásztor a nyájával, a pásztor a bárányaival, a pásztor a juhaival bánik. Én akarom, hogy te legyél minden napomnak a pásztora. Te legeltes, te vezess, te gondoskodj rólam. Tőled függjön az életem, rád nézzek. Ha vihar van, legyek a közeledben, védj meg. Hogyha dús legelőre vezetsz, akkor teljek be. Hogyha csendes vizekhez terelgetsz, el tudjak csendesedni. Uram, te legyél az én pásztorom. El tudod ezt mondani? Mert akkor hálás nyáj. Vagy hálát adhatsz a nyájért. És egy hálás nyájnak a tagja lehetsz. Drága testvéreim, kívánom azt, hogy legyünk hálásak a Krisztus nyájáért, az Isten népéért. Legyél hálás te magad is azért, mert az Isten nyájának az egyik tagja, az egyik juha lehetsz. Mert Jézus Krisztus úgy szerette az ő nyáját, hogy báránnyá lett minden egyes juháért. Ámen. Isten áldja meg benneteket. Köszönjük szépen a szolgálatot, és hát köszöntjük a kedves testvéreket, atyafiakat, és kívánjuk Isten áldását a testvérekre és az egész gyülekezetre. Köszöntjük a testvéreket. Kérlek, drága testvéreim, akik a dicsőítésben szolgáltok, gyertek és vezessetek minket. Második éneknél lesz lehetőség szolgálni anyagi javainkkal is. Aki a szívébe eltervezte és szeretné az oltára oda helyezni, annak lesz lehetősége. Az egyik testvéremmel fogunk a második éneknél két oldalt megállni. Kérlek titeket, álljunk fel, és kicsit mozgasva meg magunkat a dicsőítésbe folytatnánk. És aki viszont készült bizonysággal, az meg viszont úgy élesítse az ő elméjét, hogy röviden, tömören meg tudja majd osztani
a dicsőítést követően a bizonyságtételét. Rendben. Vágjunk bele. távolban már, de van, hogy a tenger még előttem áll. Így futok, mert tudom, előttem jársz, lépteim őrződ, te vezetsz tovább. Érzem, hogy eljön a szabadulás, nincs több élet, végre szabadság vár. Érzem, hogy eljön a szabadulás, veled Jézus, már új élet van. Szellemed szabadság, árazd most rám, életet
Keresztre tekint, már szemem a világban többé. Nincs helyem, ez nem rólunk, csak rólad szól. Megörül az ég, a hangomtól tapsoljon a ég, és túljogjon, ez nem róla, csak rólad szól. Menni én, csak én, minden dicsőség. Menni én, csak én, minden dicsőség. Keresztre tekint, már szemem a világban többé. Nincs helyem, ez nem rólam, csak rólad szól. Megrendül az ég, a hangomtól tapsoljon a nép, és újjongjon, ez nem rólunk, csak rólad szól. Menni én, csak én, minden dicsőség. Menni én, csak én, minden dicsőség. Elütett szívünk, nyitva áll, így hódolunk a trónodnál, ez nem rólunk, csak rólad szól. Küld a szent tüzet, hogy így éhessünk, lássa meg a világ, hogy te élsz bennünk, ez nem rólunk, csak rólad szól. Menni én, csak én, minden dicsőség. Menni én, csak én, minden dicsőség. Megrendül a hegyvezendő, ez rólad szól. Tengerben zúg a nap és újjon, Ez rólad szól. A mindenség berdülve dalol.